Jövök, mindjárt jövök. Azt mondanám, kedves székelyszentmiklósiak, hogy a Farkas Árpádokkal, a Tiboldiakkal, Székelyszent Miklós hatalmassá nőtt. Talán elment egész New Yorkig, elment egész Alaszkáig, elment a japán tengerpartig. És valahány helyen megfordul az innen elmenő ember, azt a lényeget tapasztalja meg, amely a megváltás és az üdvözlés jegyeit hordozza önmagán. És mi a fontos, kedves testvérem, az, hogy bármit cselekszünk emberként, a munkánkban, a magatartásunkban, családtagjainkhoz, közösségünkhöz való viszonyainkban legyen ott a Isten. Szeretem járni a temetőket, és különös élmény volt, amikor Székelyszentmiklóson először Pita Attila lelkész úrral végigmentünk Sírkőtől Sírkőig. És emlékszem, akkor ért utol ez az érzés, amit a mai alkalommal felolvastam, ezt a bibliai verset, és ez a bibliai vers, ugye előttől valahányszor megáll Farkas Lázár sírja mellett. A teológiai oktatásunk során úgy mindig érzékeltették azt, hogy valamilyen szinten mi lelkészekként hasonlatosak kell legyünk Jézushoz. Nem tudunk azok lenni, hiszen képtelenség. Mert az a mérce, amit felállít minden embernek, a mester, azt nehéz utolérni. De az a lényeg, amit ő képviselt mindenkoron, nem csak az ő idejében, az mindannyiunknak lehetősége, sőt, mi több, talán kötelessége is ebben a talán 21. században is. Megváltói, üdvözítői ennek az emberi világnak. Nem tudom, hányszor hallottam is, éreztem is, vagy láttam is ebben a faluban azt az erőtlenséget, amely ez a 21. és a 20. század rátett súlyos teherként a falu közösségekre. Néhai dr. Szentanai Dénes orvos úr volt az első, aki leültetett az ő szobájában, és elbeszélgettünk, hogy milyen lehetőségei vannak akár ennek a Székelyszentmiklósnak. Nagyon nehezen indult a beszélgetés. Mert porladó kövekre, valóban elhanyagolt földterületeken, kinéptelenül, elnéptelenül utcákra kellett életet építeni, életet helyezni. És 2015-ben jött azzal a gondolattal, hogy múlt, jelen, jövendő értékkel próbáljunk meg valami fontosat, valami lényegeset elkezdeni, és a Jóisten segítségével és az embereknek jó akaratával biztos, hogy kiteljesedik ez az álom. Idejekorán ment el a doktor úr. És félő volt, hogy az álom is idejekorán elillan, elmegy be a sírba, és ott a sír mélyében örök álmát fogja aludni, s csupán tehetetlen szemlélői leszünk ennek az annyi minden teherrel ellátott világban. Minden elég sokan megértettük és megértették Székelyszentmiklósról elszármazottak, hogy ezeket az álmokat tovább kell vinni, ezeket az álmokat valóságra kell formálni.
Valahányszor kimegyek a Székelyszentmiklósi temetőbe és megállok Farkas Lázár sírjánál. Mindig az az életérzés próbál uralkodni, hogy bár ők nincsenek kézzelfogható valóságban, nem ölelhetőek, nem foghatóak meg kezük, és nem is ismertük, bár tudom, kiről van szó. Mégis azzal az üzenettel bírnak, és azzal az üzenettel próbálnak elindítani mindannyiunkat, hogy az élet örök, és a lélek halhatatlan. Még itt ebben a Székelyszentmiklósi falon is. Talán Jézus is, amikor odament a sírbolthoz, és feltámasztotta Lázárt, mindazok, akik a tömegből szemlélték, azzal az életérzéssel vették körül, hogy hát próbálkozzon, de az élettel és a halállal nem lehet játszani. Mi mulandói vagyunk ennek a nagy örök világnak, és csupán szemlélőin annak a pár évtizednek, amit a Jóisten ad. És hát hadd lám, mit történik. Mi az, ami csodaként művelődik az életükben. Jézus megáll, és azt mondja, Lázár jöjj ki, és a 4 napos halott kijön a sírboltból. Bár testét, azok a gyolcsok fedik arcát, a lepel fedi, nem látható az arca, de mindenki érzi, hogy csoda történt, és feltámadt a lehetetlen. Megerősödött az emberi élet. Nem ismertem Farkas Lázárt, de ugye, hogy minden egyes alkalommal is kijön a sírboltból. Arcát lepelfedi ismeretlenül, de mégis üzen mindannyiunknak, mert ő lélekből és szellemből próbál felépíteni mindannyiunk számára világokat. És mehetünk tovább a Bálint Sándorokhoz, mehetünk tovább a Lukácsi sírokhoz, vagy éppen azokhoz a Szenttanai hegyre épített emlékhelyekhez, akik őrzik ennek a falunak a szellemét. És nem a holtaknak bizonyságával, mulandóságával, és azzal a lemondó érzéssel, amelyet ebben a 21. században annyiszor megtapasztal az ember, hanem azzal az erővel, amely a lehetetlenből is képes új világokat teremteni. Milyen szépen összegyűltünk a mai alkalommal is, kedves testvéreim! Mint ahogy az elmúlt évben is, és az elmúlt években is. Hiszen eldöntöttük, hogy ez a múlt, jelen, jövendő mindannyiunk életében kell, hogy éljen, működjön, sarkaljon arra, hogy többek legyünk előző önmagunknál. Mindig megtaláljuk azt a forrás, azt a lényeget, ami alapján összegyűlünk, és ma is egy tanító neve, egy tanító élete hozott ide egyben, hogy a forrásainkat tisztítsuk, földjeinket takarítsuk, házainkat építsük és otthonná formáljuk. A meleget teremtsük meg mindannyiunk lelkében, és a baráti kapcsolatainkat, lelki szálainkat megerősítve új közösséget, még erősebb, erőteljesebb közösséget hozhassunk szinte. Végül, de nem utolsó sorban nem pénzadományt hirdetek, kedves testvéreim, hanem annak az embernek a nevét szeretném mondani, aki a lelkészek nevét belevéste ebbe a fatáblába. És Bálint Dezső munkássága és az ő családtagjainak a munkássága nem pusztán a táblában, és nem csak ebben a templomban lelhetünk fel, hanem akár a Kobátfalit is nézhetjük. És hát itt nézhetjük ezt a fényforrást is. Nagyon szépen köszönjük ezt az értékes munkát. És volt egy érdekes kritika is erre a táblára, mondjam azt, hogy hozzáértő, hát mérnökember volt, és azt mondta, hogy hát az a gond, majd fogják látni, hogy igen hamar levágtuk a listát, és ezzel azt üzenjük, hogy Székelyszentmiklós ezzel behúzta a lelkészei névsorába. És Bálint Sanyi bácsi jól mondta, hogy van ott még hely, és majd 30 év múlva nyugodtan lehet faragni a neveket tovább. Adja jó Isten, hogy ne csak 30 év múlva, hanem több 100 év múlva is itt lelkészek és gondok nevei vegyék körbe, fafaragványokban, emlékhelyekben, mert akkor azt jelenti, hogy ez a közösség nem csak hogy élni akar, hanem adni is akar éltető forrásokat azok számára,
akik erősödni szeretnének szeretetben, hitben, de különösképpen lelkiségben. Isten áldja meg bennünk az életünket. A néhány lépés alatt, amíg oda mentem, és ide kerültem az úrasztalához, az jutott eszembe, hogy hogyan szólítsalak meg titeket. És azzal az egyszerű megszólítással szólítalak meg, hogy kedveseim. Úgy örvendek, és mindnyájan biztos vagyok benne, hogy ti is örvendetek, hogy újra összegyűlhettünk itt Szent Miklóson, és újra egy értéket, két értéket tudtunk kipréselni magunkból, hogy ezzel is Szent Miklósnak a múltját, mert mind a kettő a múltja Szent Miklósnak, gazdagítsuk és őrizzük a múltat, bizakodjunk a jövőbe, és éljük meg fölemelt fejjel a jelent. Nem készültem én erre a beszédre, elgondoltam, hogy annyi mindent el lehetne mondani, de ha leírtam volna, akkor olyan hosszú lett volna, hogy nem lett volna türelme senkinek végighallgatni. Magyari Lajos gondolata jut eszembe, nem tudom pontosan idézni, de üzent utánam az otthoni világ, összeomlott egy gerendaház. Folytatva, leng a szélben egy kasza, mankóján apám tavalyi mosolya, és azzal zárul a vers részlet, hogy üzent utánam az otthoni világ, vérembe lopta áramát. Azt hiszem, hogy itt, akik mi ide jöttünk, azért jöttünk haza, mert üzent az itthoni világ, üzent Szent Miklós, üzentünk egymásnak, és úgy akarjuk, hogy ez az üzenet megerősödjön, és ne csak úgy tudjunk üzenni egymásnak, hogy kelljen telefonon hívjuk egymást, írjunk egymásnak, hanem lélekből üzenjünk egymásnak, hogy tudjuk azt, hogy mi ide tartozunk, anélkül is, hogy kelljen hívjuk egymást haza Szent Miklósra. Sütő András gondolatai jutnak hirtelen újra eszembe, azt írja Sütő András, hogy nincs más számunkérés, csak gyermekeink tekintetében. Mit csináltál a talentumaiddal, nincs más számunkérés, csak gyermekeink tekintetében. Hát ez valóban, én is vallom azt, hogy ha úgy élünk és úgy neveljük gyermekeinket és unokáinkat, akkor a számunkérés nem is kell bekövetkezzen, mert gyermekeink, unokáink majd hozzák azt, amit nekik Szent Miklósról, a szülőfaluról adtunk, és úgy adtuk, hogy nem fogják elfelejteni sohasem, és örömmel jönnek ide, hogy jól érezzék magukat Székely-Szent Miklóson. Én, aki minden nap megfordulom magamot, nem itt élek, de megfordulom magamot Szent Miklóson, nekem mondhatom azt, hogy egy kicsit közömbös is a mindennapok, mert hiszen nem tudok újat látni, mert minden nap itt vagyok, de mégis minden nap valami új, eszembe jut valami új dolog, amit meg kellene csinálni, amit nem kéne hagyni, hogy feledésbe menjen. És így történtek ezek a dolgok, hogy már régi gondolatunk, hogy a lelkészeket tegyük látható helyre, akik szolgáltak Székely-Szent Miklóson, mert 1695, azt hiszem, 93, nem minden egyházközség tud egy ilyen táblát felavatni, mint amit most mi felavatunk, mert nem tud visszamenni a múltjával éppen több mint 300 évet. És plusz még az, hogy ugye
Székelyszent Miklós egy anyaszentegyház volt, ahova a környező falvak ide tartoztak, Tordát falvától kezdve Kedélyig, Simélyfalváig, Nagymedesérig. Tehát ennél is sokkal régebbiek vagyunk mi szentmiklósiak az őseinken keresztül, hogy ezt az értéket tudni kell. Azért kell ezt ismételgessük, még akkor is, ha unalmassá válik egy adott pontban, hogy soha senki ne felejtse el, hogy ez egy olyan település, ahol az értékek már rég elkezdődtek termelődni, és mai napig is tudunk értékeket teremteni, nem termelni. És szintén a kultúravatás az is már egy régebbi ötlet, csak közben jött a vírusjárvány, meg közülbe jöttek azok a dolgok, hogy nem nézett ki olyan állapotba a kultúrotthonunk, hogy úgy lehessen egy nevet adni neki, mert egy romladozó épületet nem illik elnevezni egy értékes és lámpásként előttünk járó tanítóról, és most jutottunk el oda az önkormányzat segítségével, hogy most már megmertük tenni ezt a lépést, hogy elnevezzük, és Karsai tanítóbácsit újra visszahozzuk Szentmiklósra, hogy itt éljen közöttünk. Sok mindent el tudnék mondani még, csupán ha megnézzük a nagyköveteinknek a bejegyzéseit, amilyen lélekkel és amilyen érzelemmel vállalták és bejegyezték, hogy miért futnak, miért gyalogolnak, miért tesznek Szentmiklósért, minden egyes alkalommal, ahányszor elolvastuk a feleségemmel, könnyebben lábadt a szemünk, mert olyan szép, hogy azt ide mind ki kellene tegyük, hogy mindenki olvassa el, aki nem olvasta el, megkérem, olvassa el. Főleg a kicsi barátom, itt van Gellért, az én legjobb barátom. Az a bejegyzés, amit ő tett, elsőnek kérte, hogy ő is futhasson, mert ő is mindennapi, szinte mindennapi vendég, nem mondom vendég, de minden nap itt van Szentmiklóson a nagytatájával, és éli a gazda, szentmiklósi gazda életnek az első lépéseit, hogy megszeresse a gazdálkodást, hogy majd háttal folytassa a szentmiklósi gazdáknak az életét. Gyalog szerettem volna hazajönni a porral lepett füveken, mezitlá, hogy frissen érezzem, ha felmelegszik a szülőföldpora, mikor megérkeztem. És a végét olvasom csak. Én gyalog fogok hazamenni a porral lepett füveken, mezitlá, hogy sírva érezzem, ha felmelegszik a szülőföldpora, mikor megérkeztem. Köszönöm. Olyan lámpás, amely minél inkább világít, annál inkább fogyasztja önmagát, írta Gárdonyi Géza több mint 100 évvel ezelőtt. Én azt gondolom, hogy e mondat teljesen igaz Karsai Józsefre, a tanítóra, aki hivatásként élte meg a tanítóságot, aki nagy odaadással oktatott és nevelt kicsiket és nagyokat évtizedeken keresztül. Igaz ez a mondás, ez a mondat az emberre is, aki úgy tudott dolgozni, akár egy földműves. Karsai József úgy világított 25 éven keresztül e maroknyi népességű faluban, hogy a lámpafénye ma is látszik. Ékes bizonyítéka ennek az, hogy itt állunk, itt áll egy népes embersereg, itt állnak a székelyszentmiklósiak, a volt tanítványai is, a családtagjai, és néhány volt kollégája.
Azért állunk itt, hogy munkája, életpályája, emberi alakja előtt tisztelegjünk és elismerésünket fejezzük ki. Úgy él emléke Székelyszent Miklóson, hogy már-már legendává vált alakja. Ha munkáról, kitartásról, vagy szorgalomról, példamutatásról, akár becsületességről van szó, akkor ma is őt emlegetik. Lehet-e nagyobb elismerés, kitüntetés, kérdezem én egy tanító embernek számára, mint az, hogy halála után 20 évvel is megdobbanó szívvel, meleg szavakkal és nagy-nagy tisztelettel beszélnek róla. Karsai József 1925. augusztus 19-én született Székelykeresztúron. 1946-ban végezte el a székelykeresztúri tanítóképzőt, amely intézmény arról volt híres, hogy több évtizeden keresztül képezte és bocsájtotta útjára a fiatal tanítókat, az úgynevezett lámpásokat, hogy világítsanak a környékbeli székelyfalvakban, tanítsák, neveljék a kisiskolásokat és az ifjakat. Karsai József több vidéki iskolában is tanított. Székelyvéckén, Szentdemeteren, Pipén, Kismedeséren is. 1960-tól Székelyszent Miklóson tanított, 25 éven keresztül egészen nyugdíjazásáig, azaz 1986-ig. Pályája itt teljesedett ki e faluban, folyamatosan képezte magát, megszerezte a 2-es és 1-es tanítói fokozatot. Mindezek mellett példás családi életet élt, nevelte, tanította lányait. Egy ideig Szent Miklóson is lakott, élt, majd Székelykeresztúról ingázott egészen nyugdíjazásáig. Az iskolában nem csak a tantervben előírtakat tanította, hanem mindent, amiről tudta, hogy fontos és hasznos a gyerekeknek. Kitűnően alkalmazta a ma oly divatos interdiszciplinaritást, ami abban az időben még ismeretlen fogalom volt. Az írás-olvasáson keresztül kinyitotta a világot, a történelem, a tudományok, az emberi élet minden területén. A szentmiklósi kisiskolások arról voltak híresek, hogy mind tudtak sakkozni abban az időben, mert tudta a tanító, hogy ezzel a logikus gondolkodást is fejleszti. Elbeszélések szerint élményszámba mentek az órák előtti sakkpartik, nem csoda, ha olyan tanítványa is akadt, aki később rangos sakkbajnokságokat nyert. Családias, meghitt légkör volt mindig az iskolában, ahová örömmel jártak a falu gyermekei. Ez ma már szinte ismeretlen dolog. A tanítói munka nagyon összetett, oktatói és nevelői munka, de Karsai József tudta, hogy az oktatás mellett ugyanolyan fontos a nevelés is. Nevelt tekintetével, nevelt gesztusaival, jelenlétével, amelyben mindig ott volt, ahol kellett. Nevelni annyit tesz, mint emberré tenni, de ehhez az kell, hogy a nevelő is a gerincesek közé tartozzék, mondta Juhász Gyula. Igen, Karsai József gerinces ember volt, szókimondó és egyenes. Az iskolai tevékenységeken kívül igen fontosnak tartotta az ifjúság és a felnőttek kulturális nevelését is. Évente színdarabokat tanított, melyek bemutatása különleges esemény volt a faluban. Mai napig nosztalgiával emlegetik Nyikómente szerte a jó hangulatú, híres farsangi bálokat Székelyszent Miklósig. Igazi közösség kovácsoló ember volt. A szentmiklósiak szerették, igen tisztelték Karsai Józsefet, csodálták elfogyhatatlan energiáját,
kitartását, becsületességét és egyszerűségét. És most itt állunk tiszteletünk jeléül, és álljon itt ez a tábla is, a névtábla, amely legyen irány azoknak, jel és biztató, kik jönnek barázdákban fotladozni. Köszöntöm Önöket, de elsősorban nagy tisztelettel és szeretettel szeretném köszönteni főtisztelendő püspök urunkat, Bálint Bencényi Ferenc püspök urunkat, mindig püspök urunk, a főgondok urunkat, és most esik le nekem, hogy egyházilag mekkora erő van itt a főhatóság részéről, és mind Szent Miklósi kötődésű. Ugye, hogy Szent Miklós nem is olyan kicsi, és nem is olyan gyenge. És nagy szeretettel köszöntöm a lelkész testvéreimet is, Attilát is, aki előttem szolgált, meg Szény Sándor tiszteletes urat, és mindannyiukat, Farkasdéres Fambácsit is, aki eljött erre a helyre, mindig elbúcsúzunk egymástól, de hál' Isten mindig viszont látjuk egymást. Külön kiemelten szeretnénk köszönteni Mózes László, a polgármester urat, aki az önkormányzat képviseli, és a tanácsos urakat is, akik Szent Miklósi kötődésűek, ugye, László. Nagy öröm számomra, hogy itt lehetünk. Már volt egy főpróbája ennek a kultúrotthonnak az idei esztendőben, április 1-én, amikor Farkas Árpádra emlékeztünk a szavalatokkal, akkor is nagy élmény volt, akkor is egy Szent Miklós számára egy fontos, ikonikus alakot helyeztünk egy képre, és örültünk a jelenlétének a versenyt keresztül, és hát most is egy fontos lámpást helyeztünk ide a színpadra, de ünnepi végén fel szeretném kérni a családtagokat, hogy helyezzék el a 3 nagyon szép fotó mellé Karsai Tanita bácsinak a képét. És rögtön meg is ragadom az alkalmat, hogy külön megköszönjem Lukácsi Alpár fotóművésznek ezt a munkáját is, hiszen ez neki köszönhető elsősorban, hogy ilyen szépen és csodálatosan meg tudták alkotni székelyudvarhelyi barátaival, és hát amit láthatják, azt a 3 szinte festői képet, mely szintén a kultúrotthonnak a falát díszíti és értékét mélyíti. És akkor ezekben a percekben azon gondolok, hogy jár az agyam, hogy mennyi embert adott az a Szent Miklós. Hihetetlen. Hihetetlen. A kicsi falu, hány, tehát az állategészségügytől, a lelkészekig, a fotósoktól egészen a mérnökökig, orvosok. Hát nem lehet felsorolni. A kétkezű jó szakemberek és megváltói hatalommal ott vannak a nagyvilágban. Adja jó Isten, hogy ezeket az értékeket tudják ott kamatoztatni, ahol élnek. Faragjanak, gyógyítsanak, táplálják a lelkeket. Ide kell költözni Sándor. Sándornak köszönjük a szellemet. Igen. Fontos. És ezt szeretnénk megkoronázni a mai alkalommal egy pár szép szavalattal, és rögtön hívnám is akkor a gyermekeket, a felnőtteket, hogy lélekből mondják el a verseket. A búzafények áramló mennyében szinte dúdolva jött az alagút, és vezetgette kézen a tarisznyába botló kisfiúk, s a pipacskendős kislányok hadát. Jöttek a gyerekek, s gyíkot keresve lesték horre meg az útmenti fű, s ha fiait sírva hívta a fű, a suhogó búzába törve messze kószáltak, odahagyva az utat. Fejük felett összecsapott a fénytelt kalászok íve, ám egyik sem félt, hogy eltéved. Mert a fészekhez térdelt gyerek is, ha felvetette fejét, minden tájról látta a jegenyét.
Látta, amit 80 évet zöldgyertyaként tűztek le az iskola tövénél, hogy örök érzékeny szelekbe égve hívja azt, akinek örömesző fénybe vagy gondja barázdáin mendegél. S a jegenye, zöld mágia égre lobbant a pusztában, s hol tornyok nincsenek, harang se zeng, hirdeti roppant hitét kiáltva fényben, viharokban, gyermekek, népek, erre jöjjetek! 100 000 külön mozdulású vágy van benne, de minden ággal csak egy irányba fel, a fényegébe tör zokogva, hogy hívja, felemelje azt, ki fáradtan hullna a homokra. Vad, tragikus fohászú lélek, éber ezüst tükröket a mindenségbe tart, és felelősen minden levelével figyel, jelez hajnalt, távol vihart. Ma vándormadár száll rá néha, éjjel csak hulló csillag reszket még levelén. Hozzá a por szürke leple nem ér fel, sem a csalám, sem a gazok tövise, csak vihar töri, s villámmal a fény. Ilyen szerettem volna lenni én is, ott a homokba szúrt nyárfa a tanító, ki fényre tör, ragyogó hita lombja, s irány azoknak jel és biztató, kik jönnek a barázdákban botladozva. Kicsi legény nagy tarisznya, Kányádi Sándor, horgasinamat verdeső, tarisznyában palavessző, palavessző, palatábla, így indultam valamikor legelőször iskolába. Le az utcán büszkén bátran lépdeltem a tarisznyámba. Hova viszed, ugyan biza, azt a legényt, te tarisznya? Tréfálkoztak a felnőttek, akik velem szembe jöttek, máskor pedig ilyen formán mosolyogták a tarisznyán. Éhes lehet a tudásra az, akinek ilyen hosszú, ilyen nagy a tarisznyája. De csak mentem még büszkébben, amíg az iskoláig értem, s az iskola kapujában gyökeret vert a két lábam. S álltam, míg csak bátorító szóval nem jött a tanító. Rám mosolygott. Kislegény, gyere fiam, bátran ne félj! Kézen fogott, bevezetett, emlékszem, bemelegem lett. Évek teltek múltak, de még most is érzem olykor-olykor jó tanító meleg kezét. Szabó Lőrinc, köszöntő. Érzés, tudás tiszta méze, gyűlt az észbe, gyűlt a szívbe. Betűk hordták ők, a mi lelkünk aranyméhei. Züm-züm rétett virágot, bejárták a nagyvilágot. S ma mint áldás, mint kiáltás, csordul szívünkből az áldás. Éljen, tanító bácsi! Csupa napfény az út, s mire 8 óra múlt, a mi osztályunk már együtt ül. S a jó tanító derűs jó reggelt mond, s szeme gyöngéden reánk tekint. Fog is rajtunk a szó, vele dolgozni jó, tudjuk, ő mutat nekünk irányt. Lássuk tisztán a célt, együtt mindenkiért. S híven szolgáljuk majd szép hazánk. S ha az évek során, közös munkánk után egyre széledünk mi szerte szét, szívünk őrzi tovább a legdrágább barát, drága tanítom tekintetét. Reményik Sándor, akarom, fontos ne legyek magamnak. A végtelen falban legyek egy tégla, lépcső, mint felhalad valaki más, ekevas, mely mélyen a földbe ás, ám a kalász nem az ő érdeme. Legyek a szél, mely hordja a magot, ám szirmát ki nem bontja a virágnak. És az emberek, mikor a mezőn járnak, a virágban arra gyönyörködjenek.
Legyek a kendő, mely könnyet töröl, legyek a csend, mely mindig enyhet ad. A kéz legyek, mely váltig simogat. Legyek, s ne tudjam soha, hogy vagyok. Legyek a fáradt villákon az álom. Legyek a déli báb, mely megjelen, és nem kérdi, hogy nézik-e vagy sem. Legyek a déli báb, a legyek a vénföld fekete szívéből, egy mély sóhajtás fel a magas égig. Legyek a drót, mint üzenet megy végig, s cseréljenek ki, hogyha elszakadtam. Sok lélek alatt legyek a tutaj, egyszerű, durván összerót ladik, mint tengerbe visznek mély folyók. Legyek a hegedű, mi végtelenbe sír, míg le nem teszi a művész a vonót. Én Karsai József tanítóurat 1967-ben ismertem meg, amikor feleségemmel együtt Nagymedesére kaptunk kinevezést. Én addig mindig felső tagozaton, vagy teljesen osztott osztályokban, iskolákban tanítottam. És ez egy kicsit az osztatlan vagy részben osztott osztályok tanítása nem volt olyan könnyű. De Karsai József ennek nagy mestere volt. És tőle én magam sokat tanultam. De tőle mindenki tanulhatott. Abban az időben, az 1960-as, 70-es esztendőkben Siménfalvának a Sáros utca felőli kijáratánál majdnem minden reggel 3 tanító találkozott, akik munkahelyükre igyekeztek. Karsai József Szent Miklósra, Szabó Árpád tanító úr Kismedesére, Kovács Lajos pedig Nagymedesére tanítani. Mert időközben a gyermeklétszám úgy megakadt, hogy egyedül maradtam a medeséri iskolában. El kell azt is mondjam, hogy talán egyedüli tanító káder volt, aki vallásos hitét kérkedés és dicsekvés nélkül felvállalta és gyakorolta. Mi a többiek félve, rejtve, titokba gyakorolhattuk, vagy csináltuk ezt. Tehát mondom, tőle ezt is lehetett volna tanulni. De természetes, hogy az akkori rendszer urainak ez nem nagyon tetszett. És sokszor, többször is megalázó, sértő kifejezéseket és sértéseket kellett elhallgatnia és lenyelnie. De olyan akarat és jellem ereje volt, hogy nem lehetett mindennapi munkájába ezt rajta észrevenni. Egy másik dolog, Karsai József tanító úrnak a segédeszköze, a ceruza, a penna és az iskola kréta mellett még volt 2 nagyon jó segédeszköze, a kapa és a kasza. Egyre jobban szaporodó családját tanítói fizetésből nem volt könnyű eltartani, de ő áldozatos és mindennapos kemény munkájával gondoskodott arról, hogy a kicsi család ne érezzen hiányt. Szerette a gyermekeket, szerette az embereket, melyeknek soraiból vétetett. Ezt alátámasztom azzal is, hogy annak a sokat emlegetett aranykornak volt egy olyan időszaka, amikor a kenyérhez volt, nem hiányzott, de csak sorbanállással lehetett hozzájutni, és egy személynek csak egy kenyeret adtak a kiszolgáló. És ő, mert keresztúrról járt föl, és keresztúr mindig jó ellátott volt élelmiszer szempontjából, hátizsákjában reggelente a Kőrispataki busszal érkezvén tele volt fekete
lapos kenyerekkel, amelyet a magára maradt idős szülők, elgyengült emberek megsegítésére hordott a hátán. És azt is most már még elmondom, hogy a hálás utókor a volt kedves tanítványok lelkében még él, és él a tisztelet, a kegyelet teljes tisztelet egyszerű, szerény tanító ember iránt, akinek most neve örökre hirdeti, hogy ő valamikor itt működött. És azt is el kell mondjam, hogy én, mint régi tanú, elgyengülve, megfáradva tán, de törve nem, boldog vagyok, hogy egy pár keresetlen szóval elmondhattam, és kifejezhettem örömömet ennek az egyszerű, de nagy embernek az emlékünnepéjén. Köszönöm, hogy meghallgattak. Szeretettel köszöntök mindenkit. Örülünk, hogy itt lehetünk, és köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelik ezt a különleges eseményt. Nagyon nehéz megszólalni a megilletődést. Mint negyedik lányának az 5-ből, engedjék meg nekem, hogy egy személyes vallomást mondjak el, ami talán megkönnyíti az édesapánkról való emlékezést. 11. osztályos voltam, amikor egy Bolyai Jánosról szóló előadás után hazafele az apám azt mondta, hogy teljesen magáénak vallja, teljesen magáénak érzi Bolyai János hitvallását, mely szerint az ember akkor ember, ha összes választási lehetőségei közül a legnehezebbet választja. Azt hiszem, ez a hitvallás mindent elmond az édesapám. Bolyai mellett Kőrösi Csoma Sándor volt a másik példaképe. Kőrösiben az elkötelezettséget, az erkölcsi tisztaságot, a tudós magatartást tisztelte és értékelte. Úgy gondolom, nem véletlenül választott ilyen példaképeket, hiszen mesterségbeli tudásban és erkölcsi értékekben magas mércét állított, nem csak önmaga, hanem a körülötte élők számára. Ezt az értékrendet adta át nekünk, hálásak vagyunk ezért az örökségért mindannyian. Fontos iránytű ez az életünkben. Édesapánk Szent Miklóst második otthonának tartotta. Pályafutása itt teljesedett ki. Azzal a hittel, hogy a tudáshatalom szorgalmazta a továbbtanulást tanítványai számára, így mérnökök, orvosok, tanárok lettek tanítványaiból. Oktatói munkája mellett fontosnak tartotta az ifjúság nevelését, a közösség nevelését. Odaadóan szerette és szolgálta a falut. Mindannyian szeretettel kötődünk Szent Miklóshoz. Megtisztelő, hogy édesapámnak ilyen emléket állít a falu. Szívből köszönök mindent. Isten áldja őket. Tudva levőleg ezen ünnepen kívül emlékeznünk kell nagy mesemondónk és írónk emlékére, akinek ma születése van, Benedek Eleknek. És a Kisbaconi sírkertben, amikor gyerekeket vittünk oda látogatóban, a sírkőről gyönyörű szavakat olvastunk le. De ezek a szavak az említett tanító, Karsai József tanító úrnak is igen találóak. Vagyis Jézus tanítványa voltam,
gyermekekhez lehajoltam, és magamhoz fölemeltem, szeretetre így neveltem. Ezt még el akartam mondani. Ha emberek közt élsz, vedd ki a magad részét minden igaz, becsületes, jogos küzdelemből. Állj a végtelenek, gyengék közé, az erősek, hatalmasak oldalán harcolni nem virtus. Hogy egy szenzációs dolog történt a mai napon, és Karsainak a szellemisége és a munkája ezt nagyon megérdemli. De egy mondattal hadd idézzem a tanítóni asszonynak az emlékét is, mert abban az időben a gyermekvállalás annak dacára, hogy egyik leánka szebb volt a másiknál, de mégsem volt egy olcsó mulatság és egy egyszerű dolog. És szerintem az ő lelke fölött is megjegyezhetjük ma, hogy legyen áldott az emléke. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Két nagy embert idézett meg, mint aki az édesapjának volt a példaképe. És a tanítóbácsi is mondott egy-két olyan mondatot, ami az ő élet stílusát, élet elvét, élet felfogását tükrözi. Hál' Istennek kimaradt. Az, ami lehetett, az ő, meg volt is a valóságban, ahogyan ezt hallottuk. Egy másik életelve, ismert Benedek Elekről történt említés, minden bizonnyal ezt is nagyra tartotta, hogy az az igazi ember, teljes értékű ember, akinek könnyű a toll, és nem nehéz a kasza. Ennek a képnek az a története, ugye, hogy családtól kaptunk fotókat, nem volt külön profilkép, ez egy kinagyított, azt hiszem, és elvittük egy ilyen szakcéghez, aki el is készítette, és vászonra nyomtatta. Amikor elvitte a tiszteletes úr a keretezőhöz, azt mondta, hogy ő ilyent nem keretez be. Mert egyszerűen szétesett, nagyobbak gondoltuk, mi szétesett a kép, és ők nem úgy ítélték meg, megcsinálták, amit kértünk. És ekkor kértük segítségét Lukácsi Alpárnak, aki azt mondta, hogy mesterséges intelligenciával javította fel. Hát, és akkor ő lebeszélte, ugye, mindahogy lenni szokott, hogy Dávid fotós, a képkeretező, hogy minden sínen volt, és így sikerült ezt megoldani. Utolsó percen az volt, hogy most akkor nincsen fotó. Alpár megmentett. Alpár, nagyon köszönjük neki. Azt mondta nekem a telefon, mondtam, én ehhez nem értek, ez nekem magas, azt mondta, megpróbálom mesterséges intelligencia.